Sziasztok! Olyan kérdés érkezett hozzánk, hogy igazából egy témafelvetés, hogy mondtad korábban azt, hogy belevonódni a programba például az is, hogy elmegyünk tüntetni, vagy valami ellen így nagyon felszólalunk, és hogy azt mondod, hogy ez lószar egy bizonyos szempontból, és erről szeretnék veled most beszélgetni, hogy van ilyen aspektusa ennek, és nézhetjük innen is, viszont aki kérdezte, vagy felvetette ezt a témát, onnan indított, hogy ugye ne akarjuk jobbá tenni az életet, viszont ugye az elődeink, meg ugye a történelem folyamán nagyon sokan tüntettek már, meg harcoltak azért, hogy jogunk legyen, megcsinálhassuk valamit, szabadobbak legyünk, úgyhogy egy kicsit erről szeretnék veled beszélgetni. Igen, hogy ugye jobbá tegyük a világot. És ugye én mindig mondom, hogy ne akard jobbá tenni a világot. De mégis az van, hogy ebből a nézőpontból nézve mégiscsak jobb. Valamilyen szinten, mert szabadabbak vagyunk, valamilyen szinten, vagyis az a megélésünk, hogy szabadabbak vagyunk. Hogy ezt te hogy látod? Na hát ez megint egy olyan téma, amit most fogok mondani, az nem konkrétan erre a témára fog válaszolni, csak így általánosságban, hogy ez az elme csapdája, hogy azt nézi, amit lát. Ezt most, de okosságot mondtam, tehát csak abból tud kiindulni, amit lát, és ő az emberi elme, az emberi agy, ugye abból rakja össze a dolgokat, amit lát. És az egy nagyon korlátozott valami, tehát hogy azt látja, hogy mondjuk kimennek tüntetni a nem tudom kicsodák, mondjuk a nem tudom milyen MTA székház elé kimennek tüntetni, és akkor annak a hatására dől meg a kormány. Most mondtam egy példát, vagy hogy igen, hogy van egy... Vagy mondjuk például az, hogy tanulhatunk, vagy nők is tanulhatnak, igen. vagy... Fölszólaltak a parlamentbe, vagy ott van Semmelweis, aki ugye kiállt azért, amiben hitt, és hogy milyen végig harcolt. És amit én mindig szeretnék mondani, ugye megint nagyon nehéz szavakkal kifejezni azt, mert elbújnak a szavaim mögött azok a valódi lényegi tartalmak. Nehéz értelmezni a mindennapi életben, hogy itt nem az a lényeg, hogy te mit csinálsz, hanem hogy hogyan csinálod. Tehát, és amikor azt mondom, hogy ott volt ugye ez a nagyon nagy tüntetés, tavaly előtt volt már, igen, most a tavaly előtt, nem tudom, mikor volt, 2 éve volt talán, amikor kiálltak tüntetni, ugye amikor is ugye a Magyar Péter felemelkedett, és kiálltak tüntetni az elnyomott gyerekekért, ugye elképesztő, majdnem 100 000 voltak, vagy 80 000 voltak a tüntetésen, és emlékszem, hogy akkor az influencerek is így tényleg kiakadtak azon, hogy bánnak a gyerekekkel, és így mindenkinek ilyen elevenében markoló volt, hogy micsoda megaláztatások zajlanak, és ugye ebben mindenkiben fölkelt az indulat, és ezért mentek ki, és ugye ennek köszönhetjük, ez akárhogyan is értelmezve, mondjuk Magyar Péter fölemelkedését, vagy megjelenését. És ugye így, hogyha ezt nézzük, hogy akkor emberek ott kimentek, fölszólaltak, hogy volt egyszer ilyen internetes adó elleni tüntetés. Igen. És ezt nagyon nehéz megérteni, hogy ugye erről fog majd szólni a Ne változtasd meg az életed című előadásom, ahol részletesen elmagyarázom ezt, hogy ezt nagyon nehéz megérteni emberi aggyal, hogy nem tudod nem azt tenni, amit teszel. És bárcsak ezt a mondatot talán, ha megengeditek, nem azért, mert én mondom, ha megengeditek, akkor ezt nagyon véssétek be. Ez talán mindenre a kulcs. Ezt most csak másképp mondom el azt, hogy legyél a mostban. Tehát nem tudod nem azt tenni, amit teszel. És ez a válasz mindenre. És hogyha ezt te így beépíted, és ezt megérted ennek a nagyon mély lényegét, ez kb. Olyan, mint a köcsög és kacsa vagy más ilyen koan, hogy nem tudod nem azt tenni, amit teszel. Hogy ez mindig tökéletes mindenben. És azért, hogyha itt vagyok mondjuk, most a saját példámból tudok kiindulni, hogy itt vannak ezek a videók, vagy évek óta tanítással foglalkozom, és nem a dühből csinálom, hogy az ember butaságot eltüntessem a föld színéről. Nem azért csinálom, hogy jobbá tegyem az embereket. Nem, vagy hogy megváltoztassam, vagy hogy adjak nekik valamit. De nem tudom nem ezt csinálni. És amikor kapom a visszajelzéseket, amit nekem, egyébként ez most nevetni fogtok, nagyon vicces lesz, ezt most kicsit személyesen elmesélem, hogy nekem ugye az én nézőpontomból az történik, hogy itt élek a kis házikóban, nagyon szeretek itt lakni, és akkor itt felvesszük ezeket a videókat, elmegyek, megtartom a táborokat, írom az elemzéseket, és én ugye nem kerülök így kapcsolatba az emberekkel. Nagyon is így én élem a kis életemet, amit szeretek,
nagyon, és akkor ott ülök egy elvonuláson mondjuk, és ott 4 napig ugye átadom ezeket a dolgokat, és akkor jönnek utána így beszélgetünk, és az emberek mondják, hogy úristen, Kuno, itt úgy folyamatosan megnéztem az összes videódat, és hogy sírtam, meg hogy megváltoztatta az életem, és én ezt nem értem. Tehát ugye nekem ez nincs meg. Tehát én nem tudom, hogy kaptam visszajelzéseket, hogy hány embernek adott rengeteg mindent ezek a videók is. De ha nem lennének ezek a visszajelzések, mert nem kellenek nekem ezek a visszajelzések, ezért mondom, hogy csak meglepődök ezeken a visszajelzéseken. Hogy én én nem változtattam meg az emberek életét, mert van, aki megváltozik, van, aki meg Alt F4, hogy mi ez a hülye. Ugye? Oké, és tehát, hogy nem tudom nem ezt tenni. És akkor most hatok a világra? Látszólag úgy tűnik, hogy hatok, de én nem hatok, én csak létezem. És ezt tudom, hogy ezért nagyon nehéz megérteni ezt, hogy mondjuk te is, hogy már nem kócsolsz, ugye? De. Már még kócsolsz, igen. Reni kócsol, hogyha akartok hozzámenni. Szóval, hogy ott vagy, és önmagadat adod, és nem tudod, hogy az a illető hazamegy, és mit fog ezzel kezdeni. Tehát nem tudod nem azt csinálni, amit teszel. És akkor, amikor volt mondjuk Semmelweis, nem tudta nem azt csinálni, amit ő tesz. Mert mélységesen meg volt győződve arról, hogy ugye a baktériumok okozzák ezeket a fertőzéseket. És itt jön be a de. Ugye lesz egy nagyon de. De az emberi programok, azok nagyon elcseszik az egészet. Az áldozatiság, ami ott van mindenkiben. A szenvedés, hogy nekem szenvednem kell. A küzdelem, hogy nekem harcolnom kell. És figyelj, amikor kimentek, majd te is beszélhetsz, elmegyek. Amikor kimentek az emberek tüntetni, akkor tele voltak dühvel, fájdalommal, szenvedéssel. És ez az, amit mindig próbálok mondani, hogy nem szabad feketén-fehéren, nem szabad úgy nézni, hogy ez a dolog jó, vagy ez a dolog rossz, hanem ezek mindig rétegesen ott vannak egymáson. Tehát te kimész az önvalódból tüntetni, és nagyon sok ember kimegy az önvalójából tüntetni, de ott van rajta egy csomó réteg. A szenvedés, a fájdalom, a harag, és akkor történik az, amikor így, tudod, amikor így hozzád szólnak, és itt egy fölpukkansz, és kidurran belőled, és agresszív leszel, és kiabálsz. Az azért van, mert benned ez a fájdalom, meg a szenvedés, meg a düh, meg mindenféle dolgok működnek. De a mélyben ott van egy másik szint, most így mondom, hogy a lélek szintje, ami pedig, hogy úgy mondjam, működteti ezt a világot. És amit én próbálok közvetíteni, hogy ezek nélkül a rétegek nélkül sokkal szabadabban lehet élni. Tehát amikor te nem azért mész ki a tüntetésre, hogy fájdalomból, meg dühből, hanem mert ez a te dolgod, akkor ugyanúgy ott fogsz állni, csak 2 különböző ember lesz. Tudod, mint amit mindig elmondok minden videóban, de sokszor elmondok az ejtőernyős példa, amikor kiugrasz. De szerintem ez tök fontos, amit most mondtál, hogy szerintem itt megyünk sokszor félre, hogy megfogni azt a pici dolgot, hogy mikor van az, hogy nem tudok más csinálni, és az a réteg, ami rárakódik. Tehát, hogy ezt magamba észlelni, és pont ezen beszélgettem egy másik ismerősömmel ugyanerről a témáról, hogy ugye most az elcsépelt szó önazonos, amikor ez az. Megyek és tüntetek, de hogy nem azért tüntetek, igen, hogy jobb legyen, meg nem azért tüntetek már nem tudom mi, hanem egyszerűen ez a dolgom, és ezt csinálom, ahogy te is mondtad. De hogyha meg ezt már távlatból nézzük, akkor pedig, tehát hogyha visszafele, ugye, hogy a múltat nézed, ami nincsen, akkor meg lehet egy ilyen realizációm, hogy azért történtek ezek a dolgok, tehát amiatt jobb nekem, mert ez megtörtént. Ez csak a felszín. Igen. Tehát, hogy igen, azért az is megtörtént, de igen. És szerintem és nagyon sok ilyen téma van az egész világban, egy kollektív, hogy akkor most például meg volt említve az, hogy most abortusz, hogy most gyermekvédelem, stb. Tehát mindig van valami, amiért harcolunk. Kollektív, nagyon sok ilyen témánk van, én azt látom így a világban, akár amiért harcolnak bizonyos országok, emberek, gyermekvédelem, abortusz, vallási dolgok, bármi, mondván azt, hogy ugye jobbá szeretnénk tenni ezt a dolgot, és szerintem ebben érdemes megtalálni ezt az egyensúlyt, hogy neked nem feltétlenül a kollektívnak kell a célodnak lenni, hanem a te belső meggyőződésednek és a te belső önazonosságodnak. Tehát, hogy én így látom
ezt a különbséget, hogy most élharcos vagyok, hogy egy nagy valamiért akarok tenni, egy nagy közös valamiért, vagy pedig ez az én dolgom. Nem tudom, erről mit gondolsz. Ja, de gondolj bele abba, lehet, hogy most nem erre válaszolok, vagy akkor kérdezz meg másképp kérlek, hogy gondolj bele abba, hogy mondjuk lenne most egy vallási csoport, aki meg van arról győződve, hogy vagy ott voltak mondjuk a nácik, hogy meg voltak arról győződve, hogy akkor lesz jobb Németországnak, hogyha kiírtják a zsidókat. Igen. És más. És ők kiálltak ezért, és kimentek úgymond tüntetni. Tehát, hogy amikor az emberek a jó szándékból kimennek tüntetni, és meg akarják változtatni a világot, tehát mind a két oldalát látjuk ezeknek, csak ugye, hogy akkor úgymond a második világháborúval, most azt mondom, most ez így nem lehet azt mondani, hogy jobb lett, meg rosszabb lett. És megint ez az emberi nézőpont, hogy azt gondolt, hogy jobb lett, vagy rosszabb szabadabbak lettünk. Tehát, hogy hosszú távon nagyon jót tett a második világháború, de hogyha most visszatekerjük az időkerekét, és ott bele zoomolnánk a második világháborúba, ahogy katonák halomra ölik magukat, tehát, és az a szörnyűségeket elkövetnek a zsidók és más bárkik ellen, emberek, egyszerű ártatlan emberek ellen. Tehát az elképesztő az emberiségnek ez a legsötétebb, talán egyik legsötétebb korszaka volt, és ott valóan jót akartak, és kiálltak. Tehát ugye azért, hogy mondjuk jót akarsz, és kiállsz akármilyen jogokért, vagy jót akarsz, és kiállsz azért, hogy tiszta legyen az emberi faj, ugyanamelyik nemzet, tehát mind a kettő jobbat akar. És az egyik azt gondolja, hogy jobb lesz akkor, hogyha a nőknek szavazati joga lesz, de lesz egy másik csoport, a férfiak egy nagyon csoportja, aki azt gondolja, hogy nem lesz jó akkor, hogyha a nők szavazati jogot kapnak. Volt ilyen a történelemben. Tehát ugye melyiküknek van igaza. És megint az evolúciót tudom mondani, ezt sűrűn fogjátok tőlem hallani, ugye mindig, hogy az evolúció az nem volt más, mint próbálkozás. Ugye, hogy jött egy mutáció, ez létrejött, az létrejött, és amelyik túlélt, amelyik tudott működni abban az adott rendszerben, az tudott aztán, és itt nem arról van szó, hogy most ki eszi meg a másikat, nem csak harcról van szó, hogy ki lesz a jobb farkas, hanem mert az egész nem erről szól, mert a hangya is túlélt, aki na értitek, nem arról szól, hogy most ki az erősebb állat, hogy ki a nagyobb, jobb állat, hanem nem erről szól, hogy ugyanígy van az emberi történelem is valójában egy evolúció, ami próbálkozások folyamata, és aztán azt fog túlélni, amelyik az adott jobban be tud illeszkedni. És ez mi van minden mögött, amit szeretném, hogyha megértenétek, hogy minden mögött ott van a tudat. Tehát a lélek. Tehát minden mögött ott van a tudat. És a lélek. Az ugyanaz. És most az én szinonimáimban. Tehát, hogy minden cselekedet mögött valójában a mélyben hosszú távon ez mindez a lelket szolgálja. Tehát nem tudunk azt mondani, hogy most jobb lett, vagy rosszabb lett. Mert ki kellett próbálni azt, hogy milyen az, amikor a nők el vannak nyomva, és milyen az, amikor a nők nincsenek elnyomva, és hogy ez a tapasztalás például. És hogyha ezt most a jelenből nézem, akkor ez egyfajta, most megint elcsépelt szót fogok használni, ez a küldetés, tehát, hogy magyarul, ha én ezt a dolgomnak érzem, a tüntetést, a dolgomnak érzem, vagy Semmelweis azt érezte, hogy tehát, hogy ez különbözteti meg akkor attól, hogy most ez a réteg rárakódik, vagy pedig ez egy tényleg olyan belső hívás, nem tudom, hogy hívjam, hogy ezt kell csinálnom, és kész. Igen. Tehát amikor te azt mondod, hogy a belevonódás az egy lószar, igen, mert ezt így mondod, igen, az is egy picit fekete-fehér, mert érdemes abszolút megvizsgálni nyilván sok oldalról, és nem arról van szó, hogy akkor most ne menjünk tüntetni, vagy ne álljunk ki valamilyen idea mellett, hanem magadba megvizsgálni azt, hogy ezt én miért akarom. Így van. És ez nekem miért fontos. Így van. Tehát ez, amit egyén szinten, tehát megint nem tudnánk ezt csoportilag így szabályozni, hanem minden egyénnek magának kell, és ugye ez az, amit én közvetítek, hogy minden egyénnek magának kell megnéznie magában, hogy ez, amit ő akar, és szeretne, és vágyik rá. Hogy abban biztos, hogy ott van egy nagy rakás lószarréteg, de ott van a mélyben valószínűleg, meg tudja találni, hogy az tényleg az övéje. És itt derül ki az, például egy másik világháborús példánál, hogy amikor te kiállsz, és azt mondja neked Hitler, hogy menj és öld meg zárt gázkamrába az embereket, akkor te nem azért mész ebben, mert ez a te küldetésed van, hanem mert te belekerültél egy mélységes mély programba, egy gyűlölet és egyéb programok, mindenféle programba belekerültél, és ami nem a tiéd, de a magadra veszed. És amikor én azt mondom nektek, hogy minden lószar, akkor valójában
pont ez a játéknak a lényege, hogy te elkezded összes mindent lerakni, akkor ki fog derülni, hogy van pár dolog, amit nem fogsz tudni letenni, rá fogsz arra jönni, hogy ez mégsem program. De ahogyha te elkezdesz, amit megfogadod a tanácsomat, hogy mindenre azt mondani, hogy lószar, akkor az ki fogja hozni belőled azt az egy darab kristályt, ami te vagy. Azt az égkövet, a gyémántot magadban, azt, ami te vagy. De ahhoz lehántod magadról azt a sok-sok programot, amit magadra vettél a történelem során, vagy meg a család, a karma, vallások, stb. És akkor ugye, ha minden lószar, akkor ott fogod mondani, de Kuno, hát ez nem lószar, és akkor azt mondom, hogy ügyes voltál. Ha ki tudod mondani, hogy ez nem lószar, akkor megtaláltad a kincsedet. De ehhez az kell, legalábbis én így csináltam, hogy én azt mondtam, hogy mindenre azt mondom, hogy lószar, és akkor végén ott maradok csupaszon, és akkor nem tudok nem önmagam lenni. Ez egy tanács, egy gyakorlat részemről, és ezért mondom ennyit a videókban, hogy minden lószar, mert akkor utána nekiállsz velem vitatkozni magadban, akkor ugye ezzel be tudod magad pozícionálni, hogy te most ragaszkodsz a lószarodhoz, vagy rájössz arra, hogy basszus, tényleg itt mire csinálom ezt a dolgot. Meg igazából ez teljesen. Okay. Meg igazából ez egy ilyen agyalás is magyarul, tehát az elméből csinálod, hogyha fölfűzöd azt, hogy ez azért történt, meg analizálod, hogy így lett jobb, úgy lett jobb, nem tudom, hogy lett jobb, mert hogy emögött akár az is lehet, hogy amiről beszéltél legutóbb is, hogy nincsen befolyásunk az életünkre igazából, és hogyha most én onnan indulok ki, hogy azért, mert én harcolok valamiért, vagy kimegyek tüntetni, vagy írok egy levelet, petíciót bárkinek, akkor én megváltoztatom az életet, akkor ez ugyanez a téma. Hát persze. Ja. De gondolj bele, hogy akkor most, tehát a tüntetés, most kimész tüntetni, van hatása, tehát, hogy nyilván itt direktben, még egyszer mondom, hogy diktátorok ellen felszólalsz, akkor a diktátorok nem fognak a kardukba dőlni, hogy úristen, tényleg, basszus, írta Joli egy levelet nekem, hogy hülye vagy Putyin, akkor nem fogja az egész életét kidobni a kukába. Megtehetné? Tegyük hozzá. De valószínűleg nem fogja. Tehát, de mégis neked meg kell írnod azt a levelet mondjuk egy diktátornak, mert valami történik, és az, amit szeretném mondani, hogy ott van a tudat, a lélek, aki ezt megtett, az, amit a cselekedeteink fényt sugároznak, nem tudom másképp mondani. És nem a te cselekedeted, a levél megírása a diktátornak fogja megváltoztatni a világot, mert az nyilván oda megy, kiröhög és összetépi. Hanem, nem haladszik be ez a hülye hűtő, hanem a fényed fogja megváltoztatni a világot, hogy aki te vagy a közben. De hogyha te egy indulatgombóc, vagy egy gyűlölködő, félő, rettegő, és tele fájdalommal és szenvedéssel gombóc vagy, akkor azt fogod sugározni, és a szenvedés és a fájdalmat fogod. És ezért mondom, hogy a lószart, hogy vegyétek észre, hogy lószarból csinálja az ember ezeket a dolgokat, de egyébként szinten pedig nem, mert a szinten benne van a fényed. Mert ott van a fényed, meg az a csomó fájdalom réteg. Ugye ezt, ahogy az előbb elmondtam. És akkor igazából, mert ugye ezt kérdezte a kérdező is, vagy a témafelvető, hogy akinek innen is üzenem, hogy nagyon jó témákat hozott, drága. Tehát köszönjük, mert ez az 5. körülbelül videó, amit neki köszönhetünk. Igen. Úgyhogy nyomjad. Ezért jó mindenen kiakadni, látod? Mindig kiakad mindenen, mindig beakad neki minden, és milyen jó. Ja. Bocsáss meg, hogy félbeszakítottam. Szóval, hogyha annó mondjuk otthon meditálgattak volna ezek az emberek, akik kiálltak ezért szemmelve, stb., akkor ugye nem itt tartanánk, volt egy ilyen felvetés, de most így első gondolat nekem az jött, hogy akár otthon is meditálgathatnánk, mert akkor, hogyha a fényből indulunk ki, tehát valakinek az lesz, hogy megírja a levelet, valakinek az lesz, hogy kimegy tüntetni, valakinek meg az lesz, hogy meditálgat otthon. És pont erre mondja ennek az ellentéte egy negatív lószar, amikor mondjuk egy buddhista otthon meditálgat, és azt gondolja, hogy ettől majd jobb lesz a világ, mert ő a meditációjával akarja megváltoztatni a világot, akkor ez éppen ugyanaz az energia, csak egy negatív. Tehát ő nem kimegy tüntetni, hanem elvonul a saját szenvedésébe és fájdalmába, de hogy ő pacifista, és az ugyanúgy nem csinál semmit, mert a fájdalom meg a fájdalom testében él, meg a szenvedés testében él. Tehát tehát nincs ilyen, hogy egy jó út, hogy az az út, hogy akkor otthon meditálj. Ez, amit próbálok mondani, hogy én is otthon meditálhatnék csöndben, és lehetnék egy csöndes megvilágosodott is, aki, mit tudom én, elviszi a gyerekeit iskolába, és akkor hallgatja a kedvenc zenéit, lehetnék az is, de én nem tudok nem azt csinálni, hogy itt ülök a videókban, vagy a elvonulásokon, és beszélek. Érted? Tehát, hogy csak hogy nincs bennem, bármelyiket is csinálnám,
nincs bennem változtatási kényszer, de nem tudom, miért csinálom ezt, mert egyszerűen ez jön. Nem tudsz más csinálni. Nem tudok más csinálni. És az volt ugye ez, hogy mindig ezt nagyon jegyezzétek meg, hogy nem tudsz más csinálni, mint amit csinálsz. Szerintem kerek. Kerek? Jaj, de jó. Jó, de hát akkor tulajdonképpen megválaszoltuk a kérdező. Bízunk benne, ez ki fog derülni. Jó. Jó. Szerintem minden megvolt. Igen. Szerintem körbejártuk amúgy. Jó. Köszönjük, hogy velünk voltatok, jöhetnek a kérdések. Köszönjük. Sziasztok! Sziasztok!